fényében megváltott. Én téged neveden hívtalak, enyém vagy. Mert vagyok azt tudom, a te Istened. Megtartol, Izrael szentje. Népeket adtam, váltságul élni. Mivel kedves vagy és szeretlek vagy. Töltsd be! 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 Menj, Szent Szellem! Töltsd be, Szent Szellem, őket! New anointing! Népeket adtam, váltságul élni. Mivel kedves vagy és szeretlek téged. Népeket adtam, váltságul élni. Mivel kedves vagy és szeretlek téged. He's still doing today, És amit ma is cselekszik, moving by his power az ereje által cselekszik, and moving by his glory. dicsőségével cselekszik. These are the days Ezek azok a napok, of the glory of the Lord being made manifest in the earth. amikor az Úr dicsősége megnyilvánul az egész These are the földön. days Ezek azok a napok, of signs and wonders and miracles in the amikor supernatural. jelek, csodák, természet fölötti dolgok történnek. These are the days Ezek azok a napok, that the prophets of old prophesied would come. amelyről a régi proféták profétáltak, hogy meg And in the lesznek. last day says, És God, az I will utolsó pour out my napokban spirit mondja az upon all Úr, flesh, kitöltöm a and your sons szellememet and minden daughters shall testre, a prophesy. fiaitok, lányaitok And I will show profétálnak, wonders. és jeleket és Hallelujah. csodákat teszek. Hallelujah. Halleluja! Glory to God. Dicsőség Istennek. But it's not a show. De hát ez nem show műsor. It's not just manifestations. Nem a megnyilvánulásokon van itt a lényeg, But it's a deep work hanem ez egy mély munka, that the Holy Spirit is doing in your heart amit a and in Szent my Szellem heart. elvégez a szívünkben. Amen. Amen. I believe that many of you, most of you have been touched already. Hiszem, hogy sokan, vagy talán legtöbben már vettetek érintést Istentől. But I want you to know God has more. De szeretném, ha tudnátok, hogy még van több. He always has more. Istennél mindig van több. Amen. Amen.